Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, történt-e vele valami a mostani elmúlt egy hétben, vagy amióta legutóbb csináltam videót, úgyhogy megnézzük, hogy mi a helyzet vele. Tehát a kérdés az, hogy mit tudhatunk meg ennek az X-nek a pillanatnyi helyzetéről. Mi az, amit megtudhatunk róla? Nézzük, mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg erről az X-ről? Úgy látom, hogy ő nagy lelki átalakulási folyamaton megy keresztül. Tulajdonképpen olyan, hát az első kísérlet olyan 35 év után, 35-37 éves korban, aztán a másik nagyon lendületes időszak az a 42-45 éves korban, és végül a 49 évnél, ha addig nem csinál valaki ilyen nagy lelki átalakulást, a 49. év után, amikor a 50-51 évesen a Chiron visszatérést megéljük, akkor hát mindenkinek bekopogtat az ajtón az, hogy ideje a lelki sebeinkkel foglalkozni. Hát a Chiron mutatja a lelki sérüléseinket, az, hogy melyik jegyben van, az, hogy mi az, ami leginkább bánt bennünket, vagy mi az, ami a tudatalattinkban ott leginkább a problémákat okozza, és amikor annak megjelenik, vagy amikor az megjelenik, akkor mindenképpen egy ilyen nagy átalakulás, lelki sérüléseknek a megváltoztatása, a kitisztítása kényszerként fog bennünk megjelenni. De, mint mondtam, lehetséges, hogy már ott a 30-as éveinkben elindul az a gondolat bennünk, hogy miért is vagyunk a világon. Az első Szaturnusz visszatérés után megjelenhetnek ilyen gondolatok bennünk, hogy mi az életünk értelme, a létezésünk célja, hogy egyszerűen csak azért vagyunk-e a világban, hogy élvezzük az életet, vagy van mögötte valami más is, hogy vannak itt más feladatok, és olyankor tud megjelenni ez a fajta energia, amit itt látunk most a lapokban, hogy ő bizony azzal van elfoglalva, hogy a lelkének a mélységeit kutatja, az elbizonytalanítja bizonyos dolgokban, amit az életében megél, és nem biztos, hogy erre ő tudatos. Ugyanis ezt nem tudjuk nagyon-nagyon sokáig, és az emberektől, tehát egyénektől külön függ, hogy kinek mi van megtervezve az életútjában, mert van, akinek az van megtervezve, hogy nagyon nagy változáson kell keresztül mennie, és van, akinek pedig hát kevesebb is elég, illetve kevesebb megpróbáltatás is elég ahhoz, hogy felismerje, hogy ő neki mit kell változtatni. De mindenki úgy éli meg, hogy így, hogy ő neki nagy lelki átalakuláson kell átmenni. Na, megnézzük még a bírót, hogy mit jelent itt, hogy mi ez a bizonytalanság benne, mi az, amit hát ő lehet, hogy azon gondolkodik, hogy az sok nehézség, amit ő megél, az a sok minden, amit ő ott magában gondol, és a múlttal összefüggésben ő neki fájdalmat jelentett, hogy az vajon miért történt vele. Miért sokszor felmerül az bennünk, hogy vajon miért most jut eszembe az, hogy a szüleim így meg így viselkedtek? Vajon miért éreztem én azt annak idején, hogy a szüleim engem nem szerettek, vagy akárki más, de nem csak a szüleim, hanem bárki más is lehet, hogy bárki mástól voltak, vagy szenvedtem el sérelmeket. Tehát, hogy ilyen gondolatok foglalkoztatják őt is, és
az a lényeg, hogy ezek a gondolatok, vagy emlékek, azok hát nem kellemes, hanem keserű emlékek. Megnézzük itt még a halált, hogy az mit jelent. Itt ebben az értelmezésben, vagyis ennek az értelmezése ezeknek a lapoknak az én érzékelésem szerint az az, hogy lehet, hogy ő most éppen az égi világ felé fordul. Mert egy olyan megmagyarázhatatlan szituációban van, vagy olyan megmagyarázhatatlan dolgok jutnak az eszébe, ami ösztönösen az égi világ felé fordítja az embert, és bizony ez is lehet egyfajta megnyilvánulása, amit az előbb elmondtam, hogy hogyan működik a sorsunk, az életünk, hogy van ez eltervezve, így életkorhoz kapcsolódóan is, de ez bármikor megjelenhet. Tehát amikor olyan nehéznek éljük meg az életünket, akkor nagyon gyakran fordulunk a láthatatlan világ, az égiek irányába, és onnan várjuk azt, hogy a változást meghozza, mert itt látszik, hogy nagyon nehéz helyzetben van, mert nagyon nehéz, nagyon nagy változást kellene neki megoldania, megvalósítania, de az nagyon nehezére esik. Egyelőre elképzelni sem tudja, hogy az hogyan lehetne, hogy ebbe az új útba belekezdeni. És azért is lehet az, hogy olyankor szoktuk azt, hogy segítségként kérni, imádkozni, vagy egyszerűen csak egy sóhajként elhagyja a szánkat, egy sóhaj, hogy Istenem segíts, ez olyan ösztönösen szokott jönni. De ez nagyon-nagyon pozitív, legalábbis az égiek ezt úgy élik meg, vagy úgy értelmezik, és ilyenkor mindig jön is a segítség, bár nem mindig úgy, ahogyan mi gondoljuk. Na de megnézzük azt, hogy mennyire függ össze ez az egész dolog veled, úgyhogy ez az ex hogyan gondol a nézőre, most ez a kérdés, milyen gondolatai vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan. Milyen gondolatai vannak vele a nézővel kapcsolatosan? Gondol-e még rá? Ha igen, hogyan? Hát igen. Egy határozottan azt tudom mondani, hogy igen, biztos, hogy gondol még rád, biztos, hogy ott vagy még a gondolatában, ott vannak azok a régi kis apróságok, kis szokásaitok, kis rituálétok, amit amikor találkoztatok, akkor csináltatok. Lehet, hogy ez ilyen, hogy így vagy úgy tartotta a fejét, a lábát, a kezét, a kávéívásnál, szóval bármilyen apróság lehet, persze nagyobb dolog is. Minden esetre ő ezen sokat mereng, sokszor eszébe jut, és kellemes élményként éli meg. De akkor mi az, ami miatt mégis itt az özvegyember jelenik meg? Mi az, ami nehezére esik? Úgy látom, hogy meg nem valósult vágyak azok, amelyek őt nyomasztják jelenleg. Nagyon nagy vágyai voltak. Nagyon szeretett volna megújulást kettőtök között. Nagyon szeretett volna valami, egyeseknél akár közös otthont, de azt gondolom, hogy ő nem volt rá készen. Megnézem még itt a találkozást, a látogatásra kérek, hogy ez miért van itt. Azt hiszem, hogy ő nem volt rá készen, hogy ezt erősítik meg itt is a lapok, hogy túlságosan ragaszkodott olyan megszokásaihoz, függőségeihez, ami nem tette lehetővé azt, hogy az ő vágyaival megvalósuljanak, illetve lehet, hogy a ti találkozásotok
lett volna az, ami őt tovább lendíti, de nem volt meg az erő mögötte, amire szükség lett volna, nem volt meg az a lángolás, az a nagy, amire neki ehhez szüksége lett volna. Hát persze, bocs. Néha lehet, hogy torkán akadt a szó is, amikor kellett volna neki beszélni valamiről, de jól éreztem azt, hogy nem volt meg neki benne nem volt meg az erő, amire szükség lett volna ahhoz, amikor találkoztatok, hogy az ő kívánságai valóra váljon. Biztos, hogy őt ez csomó minden megakadályozta a kommunikációban. Nagyon, nagyon, nagyon nem jött, vagyis így a torkom. Még mindig érzékelem azt, hogy neki vannak kimondatlan dolgok, maga előtt is kimondatlan dolgai veled kapcsolatosan. Na nézzük akkor, hogy ez az ex a nézővel kapcsolatban mit érez, milyen érzései vannak. Mit érez ez az ex a nézővel kapcsolatban, milyen érzések vannak. Lehetséges, hogy, mint ahogy az előbb mondtam, hogy itt nagyon mély dolgok nem lettek kimondva az ő részéről, mert talán nem is volt hozzászokva, hogy ő ilyen nyíltan beszéljen, viszont ott van benne érzés szintjén, hogy ő azt úgy szeretné elmondani, viszont itt a tolvajlapjával ő neki hátra kellene hagyni a saját korlátait. Na megnézzük, hogy mi ez a korlát. Úgyhogy a tolvajra kérnék szépen. Itt a kettőtök találkozása fölébresztett benne olyan emlékeket, olyan dolgokat, ami vagy a múltjához, vagy a jelenlegi családjához köti, és ez akadályozta őt abban, hogy ő kimondja. Például az a hűség, most ez jön, hogy a családjához való hűség akadályozta meg őt abban, hogy elmondja őszintén a mély gondolatait, és őszintén kifejezze azt, amit ő gondol, mert valahogy úgy éli meg, hogy akkor, ha ő azt elmondaná, akkor azzal elárulná a családját, elárulná azokat, akik itt a családja jelent. Na nézzük a katonatisztet, hogy miért van itt ez a távolság. Valahol a lelke mélyén ő még mindig reménykedik abban, hogy lesz kettőtök között megújulás, lesz kettőtök között valami olyan új dolog, amire ő igazából vágyik, amit nem mondott ki, de ez csak nagyon mélyen, nagyon-nagyon rejtetten van benne, nagyon nem tud erről úgy igazán beszélni. De itt most az érzéseknél az jön ki, hogy ő egy csomó mindent nem mondott ki, amit a lelke mélyéből szeretett volna. Megnézzük, hogy akkor mire számíthat a néző a következő 1-2 hétben, tehát az a kérdés, hogy mire számíthat ettől az ex-től a néző a következő 1-2 hétben. Mire számíthat? No, hát az látszik, hogy továbbra is megmaradnak ezek a félelmek, ezek a titkolózások,
megmaradnak azok a szokások az életében, amelyek őt akadályozzák, és emiatt aztán ez a teljes bizonytalanság is meg lesz az irányodba. Nézzük a félelmet. Féltékenységre kérlek szépen, hogy mi ez a félelem. Nem szeretne neked fájdalmat okozni, valójában. Olyan, mintha ő tisztán látná az ő saját helyzetét veled kapcsolatban, és tudja, hogyha ő vagyis úgy gondolja, hogyha ő kimondaná azokat, amiről ő tisztán látja, akkor azzal neked fájdalmat okozna, és ő ezt nem szeretné. Na, nézzük itt a hamisságot, hogy miért van itt. Ez az, mert hogy az ő érzéseit azt nagyon is elleplezi, és ehhez szokott hozzá, úgy általában véve is. Hát ez nem egyedi eset. És akkor, amikor ő ezt így leplezi, akkor ezt olyan módon tudja tenni, hogy a másiknak könnyedén fájdalmat tud okozni, és mivel ehhez nagyon is hozzászokott, hogy nem tárja az érzéseit országvilág elé, ez benne is összeütközést okoz, benne is úgy nyilvánul meg ez az egész, hogy nem jó érzést kelt benne, tudja, és akkor ezt mondtam az előbb, hogy ő tudja magáról ezeket, tisztában van vele, és tudja, hogy ezzel fájdalmat okozna neked, és pont ezért is van benne ez a bizonytalanság, hogy közeledjen-e újra feléd, vagy ne közeledjen, maradjon-e meg a régi kontaktus közöttetek, vagy végleg megszakítson minden, tehát hogy így ezek a bizonytalan gondolatok fognak a következő 1-2 hétben benne lenni veled kapcsolatosan. Hát ez nem annyira jó dolog, viszont az igen, hogy nem akar bántani, nem akar neked rosszat, és ebben az esetben javaslom neked, hogy ezt ilyen szempontból mérlegeld az ő viselkedését, és nem is biztos, hogy ha valaki így gondolja, akkor arra neked ilyen rendületlenül, ezzel a nagy segítőkészséggel, amit ilyenkor szoktunk mutatni, ezzel kellene rávárni, hanem inkább azt javasolnám, hogy ilyenkor érdemes lenne a saját megoldandó családi hátterünkkel foglalkozni, mert lehet, hogy pontosan ez az, ami őt akadályozza, vagy ha nem őt, akkor egy másikat, aki jöhetne, de azért nem jön, mert még nem csináltuk meg azt a dolgot, amire szükségünk van, és ezt az én hitem szerint, az én tudásom alapján azt tudom mondani, hogy ezt bizony a föntiek nagyon is figyelik, és akkor engednek meg, illetve hoznak kapcsolatot az életünkbe, amikor mi egy-egy szintet elérünk, és ez rezgésszintben is mérhető, és még nagyon sok minden másban, amit ők tudnak, én nem, hogy mivel mérik ezeket a dolgokat, hogyan látják, de vannak ilyen jelzők, ami alapján ők figyelik, hogy akkor most elérkezett az idő, úgyhogy erre tudnék biztatni mindenkit, meg arra is, hogy nézzétek továbbra is a videóinkat. Köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek, és köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, akik még nem iratkoztak fel, a kommenteket is, és igyekszem mindig válaszolgatni, vagy legalábbis jelzem, hogy láttam. És a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, hogyha szeretnétek velem kapcsolatba lépni. Figyelmetekbe ajánlom azoknak, akik asztrológiát tanultak, és érdekli őket az a pontosítás, tehát az a fajta pontosítás, amikor meg tudjuk nézni például azt, hogy miért pont akkor született a gyermekünk, az unokánk, és ez hogy mutatkozik meg
a születési képletünkbe, hogy tudjuk ezt levezetni. Erre vonatkozóan a korrepetálás lehetősége áll, vagy rendelkezésre áll. Ezt tudom javasolni, hogy a direkciókat, szolár-lunár képleteket ott át tudjuk beszélni, illetve hogy ezt hogyan mutatja egyik a másik után, nem a tranzitok mutatják meg, hanem ezt így szinte napra pontosan, nem szinte, napra pontosan meg lehet mondani a képletből, hogy miért akkor is úgy született, és hogy milyen egyebek történtek. Amikor én ezt tanultam, akkor teljesen leesett az állam, hogy szinte nem is volt döntési lehetősége, mert annyira előre meg volt minden határozva. Úgyhogy ezt tudnám továbbadni azoknak, akik jelentkeznek erre a korrepetálásra. Örülök, hogy itt vagytok, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!